Negyedik kis lángra lobban, kiviláglik tiszta fénye, ott ragyog a csillagokban, s éled az ember reménye. Szívünkben béke lángja, hittünk ajtót nyit a jóra, aki ránk néz, már is látja, elérkezett hát az óra. S bizony, hol a szeretet él, ott gonosznak helyedítsen, hol a jóság jövőt remél, ott megjelenik az Isten. Eljön a mennyek országa, tudom, itt lesz, lent a földön, nyíljon ki szívünk virága, aki remél, készülődjön. A kék madarat nem kell távoli országokban keresni. A kék madár mindig velünk van, ha szeretjük egymást, és örülünk az élet legkisebb ajándékainak is. De mindig elrepül, ha bántjuk egymást, ha irigykedve figyeljük a mások örömét. Mert a kék madár maga a boldogság, és a kalitkája az emberi szív. Ahelyett, hogy vennék neked valamit, amit szeretnél, valami olyat adok neked, ami az enyém, ami tényleg az enyém. Egy ajándékod, valamit, ami jelzi, hogy tisztelem azt az embert, aki itt ül velem szemben, és arra kérem, értse meg, mennyire fontos, hogy most vele lehetek. Most már van valamije, ami egy kicsit én vagyok. Van belőlem egy darabkája. Ó, jöjj, üdvözítő, beteljesült már az idő. Törd át az ég zárt ajtaját, vár a világ sóvárgva rád. Ó, fényes nap, ó, szép csillag, téged vágyunk mi látni csak. Kelj fel napunk fényességet, üzz el a sötétséget, üzz el a sötétséget. Békesség
Örvendezzél derék világ, hangozzatok jámbor legendák, zsolozsmák, bibliák, imák. Kicsi gyertyák, lobogjatok fel, bódoljuk tömjének szagát. Szép dolog ez, így kell csinálni minden karácsonyi éjszakát. Hely, szép az istenes legenda, a csillag, a jászol, az élet. Ki lehetne még vele húzni, talán még néhány ezer évet. Békesség hát néktek emberek, örvendezzék a vak, a béna. A jászol benne van a legendában, és a jászolban benne a szép. Különben is, az élet csupa végseg, útvesztőkből csillag vezet ki, és a pásztorok és bölcs királyok szinte futnak egymást szeretni. És a betlehemi félhivatalosban, megint egykor meg van írva, mindenkit jászolánál várja az arany, a tömény, a mirha. Örvendezzél derék világ, harsogjatok jó égi villik, örvendezzél derék világ, te meg vagy váltva, tudnélik. Mikor szent karácsony csillagfény árad, kevesebb a könycsepp, kevesebb a bánat. Akinek asztalán nincs kalács, csak kenyér, káromló szó helyett imád susog szegény, hisz karácsony este Isten jár a földön, hogy a nyitott sebre fehér gyolcsot össön. Mikor szent karácsony ajtót nyit a szívem, súgja a gazdának, hogy máson segítsen. Értse meg a könycsepp kínzó kiáltását, dísztelen testvérek boldogtalanságát, hogy karácsony este, palota és börtön, széppé szépüljön, ha Isten jár a földön. Mikor szent karácsony angyalai szállnak, öröm a vendége minden magyar háznak. Eltörpül ilyenkor a lárma, az árnyék, s megszépül a szívben mind meg annyi szándék. Mert karácsony este Isten jár a földön, hogy templommá váljék palota és börtön. Mikor szent karácsony csillagfény árad, termőle nyílik égi barázdáknak, s amíg száll a szikra a fenyőfa ágon, szóródik a sok meg szerte a világon. A megszentelt földbe az Isten beteget, minden elvetett mag, szeretet, szeretet. Hely, víg, juhászok, csordások, csörgedeznek a források, de gyönyörű ez az éjjel, bár csak tekinthessünk széjjel. Nézzétek Betlehem felett, micsoda nagy fényesség lett. Egy szép csillag, amin szállott, a pajta fölött megállott. Dicsőség mennyben az Istennek, békesség földön az embernek. Két az igaz szeretet, a kis Jézushoz vezet. Dicsőség, dicsőség Istennek. Pásztorok a falu mellett, bárányokat legeltetnek, és meghallják az éneket. A kis Jézushoz sietnek, ájtatosan letérdelnek. Szép csend
a magas égnek. Dicsőség mennyben az Istennek, békesség földön az embernek. Kit az igaz szeretet, a kis Jézushoz vezet. Dicsőség, dicsőség Istennek. Este, ha gyúlnak a karácsonyi fények, égből az angyalok mind a földre térnek. Besurrannak titkon minden apró házba, békességet szólnak szíveknek falára. Megpihennek csendben díszes fenyőágon, velük visszatérnek rég kifakult álmok. Hárfaik hangjától felgyúlnak a fények, mosolyukban látod, kik lelkedben élnek. Karácsony éjjelét állítsd meg egy percre. Hited, szereteted ne maradjon rejtve. Gondosan csomagold, add valaki másnak. Jut belőle hiddel a kerek nagyvilágnak. Gyermek voltál, s ma gyermek látsz újra. Áldott ez az est, amely kegyelmét nyújtja. Csillogó szemedben visszatér az álmod. Szent karácsony éjjelén őrizd el a lángot. Melegét táplálj addig az hittel, tettel, hiszen az angyalok reggel útra kelnek. Mit hoztak, itt marad, a szívedbe zárva. Ha érezted, a lelked sosem lesz szárva. Ha betlehemi pásztor gyermek lennék, karácsony estéjén a jászóhoz mennék. Ha volna egy szelíd, szép fehér báránykám, azt is oda vinném, azt is oda szánnám. Gyorsan letérdelnék, milyen jó is volna, angyalok éneke gyönyörűen szólna. Talán egy kis angyal kezemen is fogna, megtartó Úr Jézus rám is mosolyogna. De én nem lehetek. Miért is nem lehetek betlehemi nyáját őrző pásztorgyerek? Magyar földön járok, el is múlt az régen, hogy ez a szép csillag ragyogott az égen. Van most csillag elég, de úgy egy se ragyog, nem énekelnek már mennyei angyalok. Úr Jézus elébe elmegyek én mégis, 100 nap, s 100 éjjel, ha mindig mennék is. 100 nap, 100 éjjel, még nem is kell járnom, oda repít engem az én imádságom. Miért megyek elébe? Megköszönni szépen a sötét világra, hogy leszállott érted. Megmondani néki, életem, halálom, már én csak ezentúl mindig őt szolgálom. Megsimogat, tudom, szerető szemével, megtelik a szívem, szíve melegével. Megtartó Úr Jézus édes mosolyával, karácsony estének nagy boldogságával. Amikor minden csupa fény, amikor minden csupa pompa, és csillogó a karácsonyfa. Mikor az angyal szárnya lebben, és békesség van szívekben, nagynak kicsinek gyönyörül, amikor gazdag és szegény örül. A szeretet nagy ünnepén, mikor kiújul a remény, mikor testvér minden ember sedje másnak könnyes szemmel bocsátja meg sok vétkeit, a dúsok oldusan segít, mikor fehéren száll a béke árnya minden kunyhóra, minden palotára. A szeretet nagy ünnepén, amikor annyi költemény hirdeti ékes mondatokban, hogy végre ismét karácsony van, mikor övéhez rohan mindenki meghatottan, boldogan, mikor mindenki egyetért, egy mindenkiért, mindenki egyért.
Legyen ma templom minden ember szíve, melyben a lélek szárnyat bontogat. Karácsony édes ünnepén legyen imádság minden gondolat. Legyen ma templom minden ember szíve, s legyen a templom tiszta, szent fehér. Karácsony édes ünnepén Istennek tetsző legyen a kenyér. Szálljon szívünkbe áldott akarat, ezt kösse egybe mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén te légy vendégünk, jóság, szeretet. Akinek könnyet osztogat az élet, s kín a napja, kín az éjjele, karácsony édes ünnepén ne fuss előle, ó, beszélj vele. Testét takard be, s enyhíts sok sebét, ó, lásd, mert tudd, mert testvérül veled. Karácsony édes ünnepén a szíved szépül, őt a öleled. Az ember szívek örökélő őre tegye ma össze mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén maradj vendégünk, jóság, szeretet. Harang csendül a városban, s egy angyal arra ébred, hogy eltévedt itt lenn a földön néhány picin lélek. Siet, hogy hozzon melegséget, örömet a népnek, hadd legyen mit továbbadni férnek s feleségnek. Karácsony van, s azt beszélik, hogy a csodák léteznek, és a csodáknak hagyja a szívedben még egy kis helyet. Égnek a fények, égnek, égnek az égig elérnek. A kapuban zeng a sok ének, ma szánon utazik az élet. Égnek a fények, égnek, égnek az égig elérnek. Minden ifjúnak s vénnek, gazdagnak és szegénynek, hót akarja befesti fehérre az égnek gondjait. Nem tűnik már olyan rossznak, hogy olykor nem vagy itt. Zöldel a fenyő úgy, ahogy még nem láttam soha. Azt hiszem, az élet többé nem lehet mostoha. Karácsony van, s azt beszélik, hogy a csodák léteznek, és a csodáknak hagyja a szívedben még egy kis helyen. Égnek a fények, égnek, égnek az égig elérnek. A kapuban zeng a sok ének, a szánon utazik az élet. Égnek a fények, égnek, égnek az égig elérnek. Minden ifjúnak s vénnek, gazdagnak és szegénynek, áldás békességet. Karácsony. Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hálaének. Az én kedves kis falumban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falumban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak, vének. Az én kedves kisfalumban hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt lenn a nagy Isten szent kegyelme súgna, szállna. Az én kedves kisfalumban minden szívben szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja. De jó volna ünnepelni, odahaza,
De jó volna tiszta szívből, úgy, mint régen, fohászkodni. De jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni, de jó volna játszadozó gyermek lenni, igaz hittel, gyermekszívvel a világgal kibékülni, szeretetben üdvözölni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. Ez a gyarló ember lenne újra. Talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet. Egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás. Nem volna csak ennyi. Imádni az Istent. És egymást szeretni. Karácsonyi rege, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. Egyszer valaki azt az úton, miközben életének egyes jelenetei villantak fel előtte az égbolton. Közben 2 sor lábnyomot látott a homokban, egymás mellett haladva. A sajátját és az Úrét. Amikor az utolsó jelenethez érkezett, visszatekintett a lábnyomokra. És ekkor észrevette, hogy az út folyamán sokszor csak 1 sor lábnyom volt látható. Arra is felfigyelt, hogy ez életének legkeservesebb szakaszainál fordult elő. Bántotta a dolog, és megkérdezte az Urat. Uram, te megígérted, hogy ha egyszer elhatároztam, hogy követlek téged, te mindig velem jársz életem útjain. De íme, a legnyomasztóbb esetekben csak 1 sor lábnyomot látom. Nem értem, hogy éppen akkor hagytál volna el, amikor a leginkább szükségem volt rád. Erre az Úr így felelt. Drága gyermekem, én szeretlek téged, és sohasem hagynálak el. A megpróbáltatás idején, amikor úgy szenvedtél, amikor csak 1 sor lábnyomot láttál, karjaimba vettelek, és úgy hordoztalak. A szeretetnek melege van a természet hidegében, és világossága van az élet sötétségeiben. És a szeretetnek ajkai vannak, amik mosolyognak velünk az örömben, és lecsókolják a könnyeinket a fájdalomban. Uram, adj türelmet, hogy elfogadjam, amin nem tudok változtatni. Adj bátorságot, hogy megváltoztassam, amit lehet, és adj bölcsességet, hogy a 2 között különbséget tudjak tenni. Uram, tégy engem békéd eszközévé, hogy szeressek ott, ahol gyűlölnek, hogy megbocsássak ott, ahol megbántanak. Hogy összekössek a széthúzáson, hogy reménységet keltsek, ahol kétségbeesés kínos. Hogy fényt gyújtsak, ahol sötétség uralkodik, hogy örömet hozzak oda, ahol a gond tanyázik. Ó, Uram, segíts, hogy törekedjem. Nem arra, hogy megvigasztaljanak, hanem hogy én vigasztaljak. Nem arra, hogy megértsenek, hanem hogy én értsek. Nem arra, hogy szeressenek, hanem hogy én szeressek. Mert aki így ad, az kapni fog. Aki elveszíti magát, az talál. Aki megbocsájt, annak megbocsájtanak. A szívem fáj, és kételj lakik bennem. A csüggedés, hogy közel jön hozzám.
én várok rád, s te mellém ülsz a csendben, megvigasztalsz a jelenléteddel. Te erőt adsz, ha megfárad a lelkem. Erőt adod, velem vagy nem hagysz el. Felemelsz, tovább viszel az úton. Te erőt adsz, mely nem fogy el sosem. Erőt ad.